Hello! Sziasztok! Mi vagyunk. Mónika És Lackó. Szeretnénk egy kert videót készíteni nektek, amire már régóta készülünk, csak az az igazság, hogy gondolom furcsának találjátok a címét, hogy ez egy spicces kert videó, mivel éppen bográcsozni készülünk, egy jó kis lecsót fogunk főzni, és készülünk már egy ideje videókészítésre, de most jött el a pillanat. Nem volt meg a bátorságunk. És most, hogy így előkészültünk, azért egy kicsit iszogattunk meg, mondjuk őszintén, és akkor bemutatnánk a mi kis tündérkertünket, nem? Mi magunknak így hívjuk. Úgyhogy innentől kezdve át is kapcsolnék akkor a kertre, és pár szóban. Az előkerttel. Igen, kezdjük az előkertünkkel, a ház előtti részre, ami még most alakulóban van. Hát lesz még szebb is. Van még itt ennél. Nagyon sok munka van benne, meg átalakítás, de lesz ez, így van, vannak még tervek, és lesz ez még szebb is. Na, mutatjuk nektek akkor, mindjárt egy kicsit át is kapcsolok. Szóval? Na, hát ez a mi kis bejáratunk. Itt még ilyen évelő virágok nincsenek, ezek egy nyári. Ugye, mi ez, baby? Igen, szép virágok. De eszünkbe fog jutni egyébként, csak most éppen nem. És hát van itt egy pár rhododendron, amik szegények, nagyon megsénylik ezt a nagy kánikulát, de tavasszal nagyon szépen virágoztak. És itt elmondom, hogy itt a helyükön ilyen tujasövény volt, csak sajnos elkezdtek kiszáradni, és ki kellett vágni. Úgyhogy, ja, igen, ezt meg kell mutatnom. Ez a mi egyik reménységünk, ez a kínai Cheyenne myrtus. Tavaly ültettük össze, és azt hittük, hogy kifagyott teljesen, vissza kellett vágni, és szépen kihajtott, és virágzott is gyönyörűen. Hát már úgy elvirágzik, de bízunk benne, hogy jövőre sokkal szebb lesz. Hát, igen, már itt látszik ezen, hogy ez a mi növekvő kerítésünk. Régebben egy tuja sövény volt, és azt kiszedtük, mert szintén kezdett kiszáradni, és most babérmegyet ültettünk a helyére, és szépen már növekednek, úgyhogy reméljük, hogy rövidesen egy igazi kerítésé válnak. Itt is látszik ez a szép kerítés. Nemrég visszametszettem, de már nagyon szépen hajtanak, hogy alul minél sűrűbb legyen. Hát itt pedig van néhány kerti hortenzia. Nagyon picik voltak, mikor elültettük, de a fagy az meg is viselte őket, de egész szépen kialakultak és virágoznak. És akkor menjünk a kert hátsó részébe. Közben ezt megmutatjuk nektek, kis díszcsalánok, ezeket magról ültettük. Igen. Majd ültettük. Igen. És nagyon szeretjük őket, minden évben vetünk magról, és kertünk büszkeségei. Itt vagyunk ismét, ez pedig egy ilyen, hát vegyes, mert ez mi ez, vérvirág? Vérvirág, igen. De itt vannak ilyen füszernövények, rozmarin, petrezselye, metélőhagyma, citromfű,
menta, Többféle fajta többféle, menta. igen, több fajta menta. Menta, Van van ott a egy vízba is, ami azt gyökerezik. inkább hagyjuk. Igen. És Kísérletezünk valamin. igen, igen. De akkor menjünk tovább, már itt vagyunk a kertésznél, és rögtön fel is megyek a kilátóra, és megmutatom nektek fentről. Ez a mi kis kilátónk, ez a hagyatékból származó kétágú létra. Remélem nem fogok leesni, és így néz ki a mi kis kertünk. Amiről mindjárt beszámolunk nektek, kicsit részletesebben. Igaz, milyen szép? Nem a legszebb. Na, mindjárt folytatom. Na, itt van egy kis csúszda, egy kis játszóház homokozóval, ez csak említésképpen. Ez most egy kis felújításon esett át. Itt mi betonoztuk el, nagyon büszkék vagyunk, ketten csináltuk a feleségemmel, ez pedig egy kis homokozó. Azért meg kell említeni, hogy ezt az én Gyuri barátom csinálta meg nekünk ezt a létrát és a homokozót, és nagyon jó lett, nagyon örülünk neki, nagyon tetszik, úgyhogy Gyuri, mindenképpen, hogyha nézed ezt a videót, várunk titeket egy bográcsolásra. De akkor már menjünk is tovább. Hát itt vannak egy kis szaporítás, ugye a sárga levelű, mi ez? Kékszaká? Kékszaká, igen. Kékszaká? Meg a szerelemvirág persze, a fehér, a kék az sajnos még most se akar virágozni, nem baj, majd legközelebb. Igen. Itt van egy... Türelemmel várjuk. Magnum. Igen, majd mindjárt megmondom. És ott pedig a kis... Mangó. Nem Dehogy mangó, is. nem mangó. Itt pedig a... Avokádó. Avokádó. Igen, ez az Ez avokádó. avokádó, ezt kaptuk. Igen, kaptuk Margit nénjémtől. Meg kell, hogy említsük, igen. Büszkék vagyunk rá. Ezek pedig a Ezeket kínai is. Kender. kenderpálmák. Ezeket magról Magról vetettük, vetettük. azért vagyunk rájuk büszkék. És vigyázzuk, óvjuk, vigyázzuk. Igen. Hát lassan, de növekednek szépen. És itt az egyik nagy büszkeségünk, egy kicsit hátrálunk, de nem fér bele. Igen, ez a mi banánunk. Banánunk. Igen, amit tavaly ültettünk el. Tavaly. Igaz? Most második Tavaly. éves. Nem takartuk, nem téliesítettük. Ez, Így van. ahogy megadta a -20 fokba, úgy Teljesen. A Utána- saját levelei védték, ahogy elszáradt, és 15 sarj növekedett tavasszal, és nagyon szépen megindultak, és már azóta újabb sarjak is jönnek, nagyon szeretjük. nagyon, nagyon És akkor menjünk jól tovább. mutatjuk. Igen. Megyünk tovább. Be tudunk tenni a Itt bemegyünk, és ez a mi kis teraszunk, ami igazából mondhatnám azt, hogy a háznak is a része, meg a kertnek is a része. Mindkettőnek. Mindkettőnek fontos része, de erről a szerelmem mindjárt beszélek. Igen, ennek Pár szót. nem volt teteje, csak így volt, mikor megvettük, tehát nem volt befedve, de ezt mi találtunk két mindent, mindenfele virágokat raktunk, egy ilyen trópusi, mediterrán részt szerettünk volna, és amit meg is valósítottunk. Igen. Szerintem nagyon pihentető, nézzük Igen. a kertünket, Nagyon esténként, imádjuk. Nagyon imádjuk. Kis lehet kiegészítőkkel. Itt Igen, van egy gyönyörű igen. szép elefántfül, Igen. amit Margit nénjémtől kaptunk. Ismételten Igen, ezt is. ezt is. Úgyhogy köszönjük neki nagyon De szépen. mindent növekszik. elfogadunk, és mindent szeretünk. Igen. Itt is vannak Ja, vízcsalánok, itt is vannak, igen, mutatjuk. Vízcsalánok. Ezek is a mi kis nevelt neveltjeink, a kis gyermekeink. gyermekeink, Igen. igen. És akkor, hogy látjátok,
Haladunk a kert felé. Itt is vannak még díszcsalánok. Illetve cikász, itt egy pihentető rész. Itt egy kis pihenőrész, ez is a mi szaporodtatásunk, ez a kínai kendelpálma, a cikász, szépen hozza az új leveleket egyébként, úgyhogy nagyon örülünk neki. Itt is van lószőrpálma, a kis bugik, amik nagy kedvencünk. Igen. Honosok, pálmák. És ez a gyönyörű szép lyukka, amit nagyon szeretünk. Nagyon szeretjük, itt. igen. Igen, ennek itt egy fix helye van, egyébként itt télen, szokott nyáron telelni. Télen akkor a ponyvát leengedjük, és a kintről a leándereket is itt teleltetjük a teraszon. Na, megyünk tovább. Kijutunk a kertbe. Igen. Na, ez itt a mi kertünk. Hát az igazság, kertről azt kell elmondjuk, hogy mi 5 éve költöztünk ebbe a házba, és a kertet 4 éve kezdtük el kialakítani. Akkor kezdtük el. Igen. Nagyon sok munkánk van benne, sok földmunka. Teljesen másképp nézett ki, hogyha minden igaz, és meg tudom oldani, akkor majd a videónk végére teszek fel egy pár képet, hogy nézett ki mikor ide költöztünk. És 2 éve kezdtük, mint mondtam, 4 éve kezdtük kialakítani, 2 éve pedig egy nagy változáson esett át. Itt körbe, Uvallakba tuják voltak. Tuják voltak, bizony. És ilyen 3-4 méteres tuják. Sajnos ki kellett vágni, mert nagyon sok elszárad benne. Hát nem bírják ezt a klímát, vagy igazából nem tudjuk, mi a probléma. De úgy döntöttünk, hogy mindet kivágjuk, és kicsit átalakítjuk a kertünket. És itt szeretném megemlíteni szomorú Igen. Miklós nevét. Igen. Egy nagy kertésznek a nevét, aki nagyon-nagyon nagy mértékben megihletett minket, bár az ő kertje sokkal nagyobb területen fekszik. Igen, de nagyon inspirált minket, hogy létrehoztuk. Nagyon sok ötletet adott, nagyon sok mindenben meg is inspirált minket, igen. Tehát, ha néha elakad a nyelvünk, akkor az azért van. Azért van, mert már elképtünk egy kis unikumot, meg sört. Itt a reklám helyett, de nem, tehát iszogattunk. Igen, tehát azért spicces. Na mindegy. Azért. Hát, igen. Tehát a Miklós nagyon felnézünk egyébként, nagyon sokat tanultunk tőle. Nagyon azóta is követjük. Igen, mindig nézzük, úgyhogy Miki, te vagy a király. Hogyha nézed a videónkat, te vagy a király, úgyhogy és ha észrevettétek, itt szinteltolásos, nem csak a ház egyébként, a kertünk is. Igen, van itt egy szinteltolás, itt az teljesen egybe volt egyébként az egész, ezt ugye nagy lapátolással, ásással mindennel megszüntettük, és itt egy ilyen kis szikrakerti rész alakítottunk ki, árvalányhaj, ott a végén van egy bugás hortenzia, ami a fantom, ott kezdődött a mi bugás hortenzia. Imádatunk, igen. És akkor itt a szikrák, itt a kövek között. Erről szoktunk leoltani igen. egyébként hajtásokat. Igen, ez a gyönyörű sárga levelű kékszakál, hát ez még ezután fog virágozni, ami a méhecskék nagy kedvence. Igen, nagyon szeretik. Igen, nagyon szeretik a méhecskék is, meg mi is. Mi is nagyon szeretjük. Van 2 agavénk, igen, azokat is nagyon szeretjük, nagyon imádjuk. És hát persze itt sajnos most éppen nem a szépségüket mutatják, ez a délvirág nagyon szereti ezt a helyet, tehát itt mikor elkezd virágozni, egy egybefüggő lila színt látunk csak, gyönyörű szép. De ma itt vagyunk, akkor mutatom nektek itt a tűzeső, azokat is mi szaporítottuk. Itt van a lépcső 2 oldalán, a díszcsalánok mellett, és azokat is szeretjük, és akkor haladjunk tovább. Hát itt erről is beszélnünk kell. Beszélnünk kell, mindenképpen igen. Beszélnünk kell, mert ez ha jól látjátok, a bogyó és babóca tündér
kertje, vagy tüdérkertje. Hát ez bogyó és babóca, Igen, tehát ez ezek mi vagyunk. Mi vagyunk, Igen. de Ezt egy kollégám készítette nekünk ezt a táblát, és véletlenül elírták, hogy nem tündér, biztos észreveszitek, hanem tüdér, és ő mondta, hogy kijavítja, meg csinál egy másikat, de mondtuk nem. Ez így, ez maradjon így nekünk, és így legalább egyedi, igen. Sajátos, egyedi, ez a négy. Ez már a bogyó és babóca tüdérkertje, ami tündér akar lenni. De mi vagyunk, így is nagyon imádjuk. Úgyhogy köszönjük, Zsolti, neked ezt a táblát. Igen. Innen is. De ha látjátok, igen? A klematiszt. Igen, pont ezt akartam én is mondani. Igen. Itt látszik mögötte rögtön egy gyönyörű szép klematis. Hát, amit én anyukámtól hoztunk. Igen. Ő nagyon szerette a virágokat, és ezt átmentettük ezt a tövet. Mellette pedig ugye az ernyős verbéna, de itt előtte macskamenta, két oldalán a tűzasó, ami saját szaporulat. Igen. Igaz, azt mi neveltük. Van egy kis levendula a sarkon. Igen. Másik sarkában pedig egy Veronika. Ezt pedig idén ültettük, ez a csüngő, vörösfenyő. Igen, mögötte már elvirított egyébként a nem virág? Lilium. Gyönyörűek voltak. Nagyon szép liliumok voltak itt. Sárga és piros, ezt is kaptuk egyik helyben lakótól. Nagyon-nagyon aranyosak voltak, és kaptuk tőlük, és nagyon szeretjük őket. Igen, itt azért elmondanánk, hogy itt nagyon sok hagymás növény is van. Egyébként tulipánok, náciszok, amik tavasszal már ugye jelentkeznek. Akár mi vettük, akár a náciszt, azt anyukádéktól hoztuk, és nagyon szépek, nagyon-nagyon különlegesek. Igen, úgyhogy hát azok már szépen visszahúzódtak. Itt szeretném megjegyezni, lehet, hogy ennek a videónak lesz folytatása. Hát még az is lehet, hogyha tetszik. Ha tudunk egyet bográcsozni. Igen. Következő bográcsozás után ismét csinálunk majd egyet tavasszal is. Igen. De van egy nyári is egyébként? Igen, kevés van most az ágyásban, de van egy nyár, az dália. Igen, van ott egy dáliánk. Igen. És akkor mellett az ördögszem. Igaz, jól mondom? Igen. Hunyor. Igen, már most kezd virítani a szellőrózsa. Jaj, gyönyörű, imádom. Nagyon vártuk már. Hát a sarkantyú. Mögötte mi van? Örökzöld magnólia, igen, majd azt mutatom egy kicsit közelebbről. Hát, az még úgy nem az igazi. Bízunk benne. De már virágzott az idén. Igen. Itt van a kis magnóliánk. Igen. Itt pedig a sarkantyú virág, ami csak nő. Igazából, de még virágot nem hozott, tehát várjuk, hogy nem tudjuk, mi lehet a probléma. De majd csak megörvendeztet minket. Na és itt van a mi kis rózsakapunk, a Eden Rose kis futó rózsánk, ami már most nagyon, ezt is tavaly mutatta meg először magát, de az idén már sokkal szebb volt, és szépen évről évre egyre szebb, és reméljük, hogy pár év múlva igazán befutja a kis rózsakapot. Így van. Itt, ha tovább megyünk, mögötte van a japán fűz. Ott van a kis japán fűzünk, amit már meg kellene nyírni. Meg kellene nyírni, igen, meg is fogunk. Alatta pedig van a menyecskeszem. Menyecskeszem, valóban, és egy kúpvirág. És ott az egy zsályafajta. Igen. Nézzétek el, ha nem jut eszünkbe minden virágnak a neve, mert hát egyébként is feledékenyek vagyunk már így 50 felett, de elkezdtük szedni a ginkgo kapszulát, úgyhogy csak miattatok. Minden virágnak eszünkbe jusson a neve. És ott látszik mélybarzsam. Jó, igen, itt már szépen elvirágoztak, de nagyon szeretjük őket. Igen, meg harangláb,
rengeteg haranglából, Tavasszal tehát az nyilván ó. azok már Remélem elvilágoztak. lesz ennek folytatása ennek a Én is videónak, és remélem, meg biztos tudjuk vagyok mutatni benne. a tavaszit, és azzal együtt a haranglábokat is. Menjünk tovább. És folyamatosan virít a... Igen. Ha? Az a rózsaszín virág, igen. A japán vérfű, az nem virít, csak az, Nem is, virít. az is látható itt. Mi Liget ez? szépe Liget egyébként. szépe, igen, Liget szépe, köszi. baby, hogy nem jut eszedbe. Elnézést, hogy igen. Itt van egy banánunk. Egy kicsit erősödjön, ezért ide ültettük ki a kertünkbe egy Maurelli. Igen, ez a Maurelli. Igen. A Bessin banán. Igen, Igen. nagyon szép vöröses Igen. levele van. Igen. Előtte van a szamárkóró, azt Igen, is az idei. idei, de Igen, már ott nagyon látszik. szépen hozza a hajtásokat. Igen, és nagyon szép Tőről, hajtásokat nagyon hoz. Reméljük, szép hogy hajtás. Jövőre még szebbek lesznek. jobban megmutatjuk. Remélem meg de- tudjuk mutatni nektek is, hogy érdemes szamárkórót ültetni, mert most lehet, hogy csak 2 virág van rajta, de hozza a hajtásokat, és Pontosan. majd meglátjátok, hogy érdemes. No, és látjuk a Kissé bíbor elvidítő, kasvirágok. Hát kissé ez a elvidított, de nagy szerelmünk, rengeteg. olyan illattal, ez lilába, ez fehérbe, illetve az idén először narancssárgába is megmutatta magát, és nagyon imádjuk, nagyon imádjuk. Igen, itt van egy kis barjuháj is előtte, Igen. és na menjünk tovább. Ott van egy lyukka, amit kiültettünk, mert valahogy, ha kiültetjük, akkor mindig olyan szépen megnövekednek, úgyhogy bár most a kasvirágot látjátok, az nagyon elnyomta, de attól függetlenül nagyon szépen növekszik. Ott mögöttem már elvirágzott a krokózmia, Igen, imádjuk, azt is imádjuk. az egyik kedvencünk, azt is Nagy Miklóstól Miklóstól vettük ezt ismertük az meg, ötletet. igen, és nagyon szeretjük. És most ültettünk narancssárga krokozmiát, mert hogy az a piros színű, de a narancssárga, hát az még az idén nem Még virágzott. Kicsi. Reméljük, hogy jövőre fog. Meg itt látjátok, van egy babarózsa. Azt is az idén Azt is ültettük. az idén ültettük. Idén. és- Szerettünk volna egy kiemelkedőt, egy szépet, ami tavasszal is virít, Így van. ami folyamatában szép, de nagyon sokat egyébként lombosodott. Igen, Nagyon igen, sokat igen, azt lombosodott. akartam én is mondani, hogy jövőre ez egész biztos, hogy rengeteg virágot fog nekünk hozni itt tavasszal. És ott hátul látjátok a fantom. Kimagastikon van, Igen, ott van szépen a gyönyörű szép fehér virág. bugás hortenzia, nagyon szeretjük. Virágaival, imádjuk. Igen. És hát itt megmutatom nektek, itt a kerítés mellett, itt ugye tuják voltak, és 2 évvel ezelőtt ültettünk ilyen virágzó cserjéket, az volt a terv, hogy ide csak ilyen virágzó cserjéket ültetünk, és volt rózsalonc, bugás hortenziából azt nem fogom tudni megmondani, Vanilla Fries, meg nem tudom mi a másik, de labdarózsa, gyöngyvessző, japán gyöngyvessző, ugye rózsalonc, a nyári orgona, azt is nagyon szeretjük. Jázmin, ott a sarokban. Igen, az egy másik fajta bugás hortenzia, ami még egyelőre nem tűnik úgy, hogy virágozni fog, de reméljük, hogy igen. És ott van a jázmin a kis házikó Illetve egy japán sarkába, cseresznye. meg egy japán díszcseresznye, igen, igen, azt nagyon szeretjük azt is, és bízunk benne, hogy már most is voltak rajta virágok. Jó volt egy pár, igen. Igen, de szerintünk Megmutatta jövőre magát, még igen. szebb lesz. Megmutatta magát, aminek nagyon örülünk, és nagyon szép volt, és elégedettek voltunk. Igen, szóval ezt a virágágyást, évelő virágágy, jaj, hát a díszgyertyák, hát igen, Igen. ez egy nagy szerelmünk, egy nyaraláson ismertük meg, és mondtuk, hogy nekünk ilyen lesz, nem tudtuk milyen virág ez, és felismertettük persze a Google-vel is,
beazonosítottuk, és azóta van is a kertünkben. Igen. Nagyon szeretjük. Ott hátul szintén kupvirágok, és van még ott, hát van, annak hirtelen nem tudom mi, én sem. a kéknek nem tudom Nem mi a tudom, neve. de olyan, mint egy búzavirág egyébként, de nem tudom én sem, hogy mi a neve. Van még Itt is van tűzeső, illetve a szellőrózsát szaporítottuk, mert annyira elszaporodott, hogy ketté kellett szedni, és most nem látszik. Igen, mert elnyomták a Elnyomta, tasvirágok. de későbbiekben, jövőre talán fogunk teret engedni Igen. neki. Egyébként van még lizinka, itt is volt, meg még látszik is egy-két helyen, az nagyon elszaporodott, és elől már elvirágzott, de Ez nagyon sok minden elvirágzott, úgyhogy Igen. szeretnénk ezt folytatni egyébként, ezt a videót bemutatni nektek, hogy mennyi minden folyamatában virít valami, és ezt köszönjük szépen. itt a haranglábok látszanak még. Miklósnak, mert ő Igen, tanított ő minket adta erre. nekünk az ötletet. Igen, nagyon sok az videót inspiráció. nézzük, és folyamat követjük. Igen. Megmutatjuk egy kicsit messzebbről is ezt a részt nektek. Imádjuk a teraszról, látjátok, hogy innen, egy pihentető, egy megnyugtató, egy csodálatos folyamatában virító kertet láthatunk. Nagyon imádom, nagyon szeretjük. látjátok a fűünket, hát egy ilyen 70 négyzetméter területen van fű. Hát próbálkozunk vele, úgy gondoljuk, hogy most ebben a nagy szárazságban egész tűrhető állapotban van. Hozzá kell, hogy tegyük, nincsen öntözőberendezés. Igen, az egész kertben nincs öntözőberendezés valóban. Egy fúrott kutunk van a kis házikót a csúszda alatt, és onnan oldjuk meg az öntözést, a locsolást, illetve ugye esővizet gyűjtjük a két hordóban, és a kis cserepeseket onnan locsoljuk már, amikor van eső. Ha nincs, akkor a fúrott kurtól megtöltjük a hordókat. Igen. Lehet komolyan tűnünk, de próbáltuk komolyan venni ezt az egész feladatot, bár igencsak érzem. Igen, megyünk tovább, akkor látszanak itt a kis leánderek. Hát velük igazából próbálkozunk, de nem akarnak annyira szépek lenni. De nem adjuk fel. Hátul látszik még ott tölcséres jázmi, Igen. illetve árnyéklilium látszik, azt is anyukát Igen, onnan mentettük az ő kertjükből, hoztuk igen. az árnyékliliumot. Igen, valamint látszik egy törzses orgona. Így van, és amiről még szeretnék beszélni, ugye itt, amit terveztünk itt hátul, a kerítés mellett, korallberkenyék lesznek, hogyha megnőnek, egész picik voltak, illetve itt látjátok, van egy piros virágú galagonya. Hát ennek van egy története, Kicsit ott látszik. mehetünk Igen, megmutatni. akkor megvettük ezt, akkor első éven szépen Virított, gyönyörűen virított, és egyszer hazajöttünk, és kettébe tört. Ott látszik is a helye, de nem adtuk fel, szépen kihajtott utána, és meghagytunk egy hajtást, és szépen megnövekedett, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy jövőre esetleg megörvendeztet minket virággal, adunk neki még esélyt. Illetve Hozzá kell tenni, nagyon kezdők vagyunk, mi nem tanultunk semmi ilyesmit, tehát nagyon kezdők vagyunk, minden utána nézünk, utána olvasunk. Igen. Itt pedig látható ez az aranyeső fa. Igen, tehát nem az aranyvesző, hanem ez egy aranyeső, amit szintén 2 éve ugyanakkor, mikor a galagonyát. Hát tavaly nagyon kis gyengécske volt még, alig hajtott. Igen, de most az éven nagyon szépen megindult, úgyhogy reméljük, hogy jövőre szintén virágozni fog. Még az idén nem, vagy nem virágzott, de reméljük, hogy jövőre fog.
Itt pedig látszanak a kis korallberkenyék, szépen nőnek. Itt vagy az igen. árnyéklilium, az árnyéklilium. egy pad, ami ennek Hát is van igen. története. Ennek is van egy kis története, igen. Itt egy sombokor volt. Megiklette az én férjemet egy sombokor, Igen. amit Szomorú Miklós... A sárga veszélyű somb. De hát igazából úgy gondoltuk, hogy sokat mondtam, hogy jó lenne egy pad, egy pihentető igen, pad. ahonnan belátjuk az egész Ne kertet. csak a teraszról lássuk és gyönyörködjünk a gyönyörű kertünkről, amit mi alkottunk, hanem innen a padról is. Igen, úgyhogy fájó szívvel, de megváltam a somtól, és egy pad átvette a helyét. Bízva azzal, hogy... De jó váltás volt, igen. Itt pedig, igen, hát a kis lánderek, hát itt látszuk azért a kis, megmutatjuk messzebbről a mi kis filagóriánkat. Ebben is benne van kezünk munkája. Igen. Ezt télen-nyáron szoktuk használni, itt főzőskézünk, sütögetünk. Két oldalt falazatot, egyik falat még húztuk fel, a másik két oldalt pedig ilyen ponyvával lehet védeni. Igen, ezért tudjuk használni télen is, és látszik ott, hogy ott a kis pokrács előkészülve, mindjárt tesszük oda a lecsót. Igen, és ott fog rotyogni. Télen pedig látszik. Télen a kis parhezben szoktunk főzni. Imádom, nagyon szeretem mindenféle fajta igen, régiség, persze, a ami forralt bor az mindig a forralt bor az első, amit oda teszünk. Nem vagyunk alkoholisták. Nem vagyunk alkoholisták, tényleg, esküszöm. Inni. Igen. Megenni. Enni főleg, igen. Szóval ez a mi kis filagóriánk, és akkor itt vannak a kertünk nagy büszkeségei. Hát, amit látjátok, szegények le vannak kókadva és szomjasak. Nincsen csepegtető, nincsen öntöző berendezés. Ezt még most fogjuk locsolni. Tegnap este is locsoltuk sajnos, de... Növényt, minden cserepest, minden növényt nekünk kell locsolni, és figyelni, és odafigyelni rájuk, és locsolni, és tápolgatozni. Igen. Úgyhogy ez még most előttünk áll mai nap folyamán. Szépen. Látható, hogy gyönyörű teraszunk. Igen, de még bocsi, hadd térjek már vissza a hortenziákra, hogy ezek 2 éves hortenziák. 2 éves, valóban. Tehát 2 éve még egész picik voltak, de már voltak nagyon rajta picik. virágok, és már most ahhoz képest, ja igen, és ezek is fantom fajtájúak, tehát nagyon szeretjük, mert tényleg olyan erős az águk, és nem kell támasztani. Akár mekkora is a virág. Igen, nagyon szépek. Reméljük jövőre még szebbek A lesznek. végében pedig Ott van egy cselszömörcse. igen, az is a sárga levelű cselszömörce, az is az éven nagyon nagyot nőtt, nagyon szép. Úgyhogy, és akkor mutatunk még innen is egy kicsit távolabbi képet, a ház felől, a terasz. A teraszról is nagyon pihentető a szemünknek, és egész napos munka után nagyon jó kiülni, borozni, és nagyon jó érzés, illetve vissza ide kiülni a padra, visszafele nézni, tekinteni. Nagyon-nagyon jó, nagyon szeretjük folyamatában, egész évben virít valami, ami nagyon jó érzés. Így van. Úgyhogy Szomorú Miklós, köszönjük neked még egyszer, hogy inspiráltál minket, és neked köszönhetjük ezt, mert te adtad az ötletet, meg a te kertvideóid alapján bár ez sokkal kisebb, Hát igen. kisebb. Hát ez egy nyilván alig 500 fölött van a teleknek a négyzetmétere, és igazából sokkal több mindent ki tudnánk hozni egy nagyobb kertből, de hát ebből kell kihozni azt, amit ki tudunk, úgyhogy szerintem meg egész jól sikerült. Úgyhogy így néz ki, és akkor még megmutatom itt másik szemszögből is nektek, hogy
másik részét, itt a végét. Mi nagyon büszkék vagyunk rá, és Mindent nagyon... mi alakítottunk ki, vödörrel hordtuk ki a földet, hordtuk be a földet, tehát Rengeteg munkánk van benne, de mindent, ez abszolút nem így nézett minden ki. percét imádjuk. Imádjuk, ahogy kinéz, ahogy igen, lelkesen készítettük, dolgoztunk. Igen. Hát egyelőre ennyit szerettünk volna nektek mondani, és remélem, hogy fogunk még találkozni, Én is nagyon remélem. és készítünk még néhány videót. Bográcsozni biztos fogunk, és remélhetőleg akkor... Bátorságot nyerünk. Igen, és készítünk még videót, hogyha nektek tetszett. Köszönjük a figyelmeteket, és ezúton bíztatunk mindenkit, hogy szeressétek a virágokat, és ültessetek évelő növények. Még egy nagyon fontos dologról nem beszéltem. A múcsozás. Júj, azt is Szomorú Igen. Miklóstól tanultuk. Igen, tényleg. Múcsozás. Tehát Igen. tényleg, amit lemetszünk Akár a tavasszal, gaz, akár a fű, mindent a virágok közé, és Mutasd közelebbről, légy szíves, hogy a látszik fűnek is. a Igen, a levágott fű, amit most vágtam le. Mindent oda vagy amit közé. ágakat, elszáradt ágakat, vagy lemetszett ágakat, és oda. Igen, főleg ilyen száraz időszakban nagyon jó, Nagyon mert jó, nem megtartja a szárad ki vizet. olyan hamar a... Így van. a kert, Ezt is Szomorú a növények. Miklóstól tanultuk. Igen, Köszönjük, Miklós. igen, köszönjük. Na, úgyhogy ennyit szerettünk volna most, és reméljük, hogy hamarosan jelentkezünk ismét. Sziasztok! Sziasztok!